Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Foglalkoztatja az embert ilyenkor, hogy ősszel, tavasszal, mikor metsze meg a szőlőt. Én általában tavasszal szoktam, de hát unatkozik az ember. Ráérünk hétvégén, picit jó dolgozgatni, lejönni, nézegetni a szőlőket, úgyhogy metszünk egy kicsit. Nézzük meg, ez egy 2 éves kodrianka tőke, pont ide a ház sarkához van ültetve. Azt terveztem, hogy az oldalsó falat is felfuttatom, és ezt a falat is felfuttatom majd. Nagyon jó fog itt kinézni. Sötét, lilás, kékes bogyóival, nagyon finom, ropogós fajta, nagyon szeretem. Egy igénytelen, nem betegszik. Ez a tőke 2 éves. Idén volt már rajta olyan 4-5 fürt. Hogy is metszük ezt meg? Én általában ezeket a fajtákat hosszú szálvesszőre metszem, jobban terem, nagyobb fürtöket hoz. Nézzük meg! Ezen az oldalán hozott 3 közepesen erős kart, sajnos az utolsó a legerősebb. Ezt is meghagyhatnám, és lefektethetném, de akkor könnyen felkopaszodik a tőke. Mit is jelent? Hosszú üres rész lesz rajta, és a következő évben még hosszabb, mert utána már csak legfeljebb innen tudok hajtani vesszőt. Legalább 1 méteres üres rész, ami semmire nem jó, csak nyúlik a tőke. Ezért én ezt a hosszú vesszőt le fogom metszeni, mert nem kell. A következő hosszú vesszőt már meg fogom hagyni, de nézzük csak meg, be van-e érve. Sajnos ez itt zöld, és nem röccsenbe törik. Itt kezd keményen recsenbe törni. Ez a rész ez nem ért be. Ez az 1 méteres kis rész, ez már beért. Ez jó. Ezt fogom lehajtani. Ez lesz az első termőkar. Most nem kötözöm oda, de megmutatom, hogy hogy fog állni. Innen jön 1, 2, 3, akár 4 hajtás is lehet ezen a pici karon, de jobban járunk, ha csak 2-t hagyunk. Viszont itt van ez a másik. Ne dobjuk ki, mert innentől idáig üres a tőke. Ebből tudunk oda hajtani, kipótoljuk, végig lesz vesszőnk, és végig lesz fürtünk. Nézzük csak, meddig ért be. Szintén hajlik. Nem tör. Hopp, itt recsen. Aha, itt recsen. Innentől jól lesz. Ezeket a bajszokat levágjuk. Ide hajlítjuk le mellé. Picit meg is lehet ropogtatni, ha nem hajlik. Csak picit megrecsenjen, így könnyebben. Mellé tudjuk hajlni. Pici kötözővel meg is kötöm. A tavalyi kötözőt fel lehet használni ilyenkor rögzítéshez. Megmutatom ezt közelről, jobban lássátok, milyen lett. Itt van a pici tőke. Hagytunk neki egy kis 50 centis kart, az üres kitöltendő
részre. És a folytatása pedig ez a vessző. Itt a vége. Így körülbelül ezt a 1,5-2 méteres részt el is töltöttük. Nézzük meg, honnan fognak a vesszők jönni. Innen jön egy. Körülbelül innen jön a másik. A harmadik. Negyedik. Akár itt 4 erős hajtásra legalább számíthatunk, és 4-6 fürtre. Itt a másik oldal picit sajnos megsérült. Itt pakolás, költözködés volt. Sajnos letörték ezeket a vesszőket ilyen rövidre. 1, 2, 3 kis rövid vessző maradt. Pakoltak itt, hurcibáltak, amit cuccot, letörték az egészet, nem figyeltek rá. És a legvégén maradt egy hosszú, erős vessző. Mi is ilyenkor a helyzet? Hogy metszenétek meg? Akár úgy is lehet, hogy lehajtjuk az összes pici kart és végig. De én szívesen kipróbálnám most a rövid csapos metszést. Így az egyik oldal hosszú, a másik fele még rövid csapon lenne. Így meglátjuk, hogy a kadriánka hosszú vesszőn vagy rövid csapon terem jobban. Ez egy kísérlet is lehet. Vágjuk akkor ezeket rövidre, viszont ne 2 rügyre, mert bármi lehet télen. Hagyjunk neki 4-6 rügyet, és tavasszal majd válogatunk. Nézzük csak ezeket a vesszőket. Ez egy 4 rügyes rövid csap. Mehet folytatáshoz is. Szintén. Viszont itt van a legvégén ez a hosszú és egy kitöltetlen terület. Miért ne hajtanám le? Legalább itt is lesznek vesszők. Az egész falat ki fogja tölteni. Hagyjuk meg hosszabbra. Így ezt az egész falat szépen be tudjuk majd futtatni a szőlővel. Szinte végig éri ezt a drótot. Itt van hagyva egy 50-60 centis hajtás. És 1, 2, 3 rövid csap. Ezekből majd 1-2 hajtás fog nőni. Meglátjuk, amelyiken lesz fürt, azt meghagyjuk, esetleg mind a 2 is. Úgyhogy most megmutatom, hogy is metszettük ezt a kadriánkát. Na, így néz ki a kis ház sarkán növő tőke, 2 éves kadriánka. Egyik oldalt rövid csapok, másik oldalt pedig ilyen félszál vesszőnek nevezett vesszők, körülbelül 1,5-2 méter. Meglátjuk. Jövőre szerintem ez nagyon jó kis termést fog hozni. Megbízható fajta. Jaj, Tricsikénél vagyok most a haveromnál, aztán kitalálta, hogy telepítsünk neki szőlőt. Van itt nagy területe a betonfal előtt. Pont jó lesz, úgyhogy ő már látjátok, hogy dolgozik. Én az ásást próbálom elkerülni, ne kelljen annyit dolgozni. De hoztam neki pár fajtát, hogy ezeket fogjuk itt telepíteni. Ez itt a kis november végi program. Jó nagy gödröt ássá. Igen, nagy mélykel? Persze. Jó. Jó lesz az, végül is nem az enyém lesz. Azt találtuk ki, hogy most berakunk egy ilyen kis műanyag palackot, ezen keresztül fogja majd nitrogénes műtrágyával tavasszal öntözgetni a szőlőket, hogy nőjön neki már az első évben legalább 2 méteres hajtás. Az olyan legyen, mint a világbajnok legyen. Hát olyan lesz, mert olyan fajtákat hoztam,
És nem variálunk itt az ukrán fajtákkal, meg is mutatom, miket hoztam neki. Mit rejt ez a zsák? Tessék. Hoztam neki valeket. Oltvány mind. Piros bakator. Ezt nem fogom neki odaadni, ezt magamnak fogom ültetni. Ez egy klasszikus magyar régi fajta, a bakator. Úgyhogy borszőlő, de ezt meg fogom magamnak tartani, megőrizni a hagyományt. Borszülőt azt megtartatod, azt veszek a boltba. Everest. Sokak kedvence, hatalmas bogyójú fajta. Most nagyon divatos, úgyhogy Everest oltvány. Attika seed lesz. Attika mag nélküli, utálod a magos szőlőt, igaz? Úgyhogy ezt mindenképp már oda is készítem, az attikát. Egy pölöskeit már ott el is ültettünk, mert a Ricsike is szereti a finom szőlőt, ugye? Ezt a pölöskei muskotály az egyik legfinomabb magyar. Kozmapálné muskotály oltvány szintén. Abból is fog kapni. Kapsz egy labruszkás japán Izabellát, hogy hagyomány. A legjobb a japán. Nincs is annál jó. Úgyhogy ezekből válogatunk. Volt itt még egy mag nélküli Ruby King, piros. Picit lisztharmatra érzékeny, de majd fog a Ricsi permetezni is. Hogy találtad ki itt, hogy most szőlőket fogsz ide a kertbe ültetni? Nem tudok mit kezdeni már sok szabad időmmel. Rám szakadt, így belekezdek itt egy ilyen komolyabb szőlőgazdászatba, gazdálkodásba. Ja, hát ez csak nekem lesz plusz munka, mert nekem kell ide járni, majd megnézni, hogy most mi a helyzet mi a helyzet a szőlőkkel. És ha ennyit dolgozunk vele, ne hagyjuk elsőbe. Elkapja valami betegség, vagy egyszerűen ne növekedjen. Lényeg ez a dréncső, vagy műanyag palack, ezt lássuk be. Nem is teszünk alá trágyát, védjük a gyökeret, de majd felülről fogunk tavasszal neki adni nitrogén, foszfor műtrágyát. Növekedjen, menjen oda föl erre a gyönyörű kéményre. A lótrágya jó rá, nem? Jó a lótrágya, majd szépen mellé ásunk egy kis, bekapálunk egy kis gödröt, abba a lótrágyát, aztán visszaforgatjuk, meg beöntözöd. De ráér az tavasszal szerintem. Jó lesz az. Itt semmi. Pölöskei muskotály, Attika seed lesz. Na, hogy Ruby King. azért nem jó a szőlő, mert nem ástam elég mélyre. Nem tudom, én ástam kisgödrő, én ütöttem kisgödörbe is szőlőt, valamelyik felment 5 méterre, valamelyiknek meg ástam akkorát, hogy én is belefértem volna, aztán 20-30 centit növekedett. Szerintem ez a mulcsolás, jó helyre menjen a víz a gyökérhez, ez most szerintem nagyon fontos. Meg hát a kaja, hát az mindenképp nyomatni kell neki Rendelem neki ész nélkül a pizzákat. ha ganét nem tud szerezni, akkor a műtrágyát, aztán kész. Ez elég trágya kaja McDonald's. Hát vagy beásod neki ide a Big Mac-et. Persze. Sajtburgerrel el van, ez egy egész fel. Na nézd rá, ekkora. Jó lesz. Ez nem adja magát. Rendes vidéki hangulat van itt, a kakas kukorékol itt a szomszédba. Nekem mondod? Ez lesz itt a nagy locsolócső. Öntöztetője. Öntöztető rendszer, tessék. Pölöskei muskotály, úgyhogy mellé választunk egy piros fajtát, a Ruby Kinget. Ugye az lesz itt a következő a sorba. Ricsikének itt fügéje is van. Figyelj, Úgyhogy 20 éves nem is ásom, azt veszem észre, hogy tök fölöslegesen sok van neki kiásva. Gyökérnek kell hely meg a flakonnak. hát ja. Alul kell neki inkább a terület, mert felül úgyis visszahordod rá. Mert nézd, ez milyen fasz a méle. Ja. Hát valaki csak egy fúróval telepíti. Megfúrják, visszavágja picire a gyökeret, így beledugja. Nagy üzembe úgy csinálják. Hát és nem, De. annyi hely kell neki. Vagy lehet erre a fügére nem ártana valami kis zsák, ilyen növényvédő ízé, nehogy itt kemény telet
Igen? kikapja, aztán lefagyjon tövig. Kihajt onnan is tavasszal, csak akkor... Mit szoktak ilyen átlátszó zsákot? Na, van ilyen növényvédő zsák, így rárakják, megkötik alul. Aha. Bár elég jó fej van csirkéze vagy kupacóva, úgyhogy a alsó része szokott főleg először kifagyni. Aha. Meg ha szerzek trágyát, nyilván ez alá is jó, na? Hát, rakjál persze. Na, én azt mondom, hogy tegyük be a következőt. Na, mi van eddig berakva? Pölöskei, King Ruby, Attica Seedless. Úgyhogy ja, ígértem a japán Izabellát, és egy kozmapálnét még az legyen szerintem, és az úgy ízbomba, ízkoktél lesz itt neked. Ez jó is lesz. 2 év múlva annyit terem, hogy pálinkát is főzhetsz belőle. Hát amúgy rá kéne állnom. Bakator piros, az az enyém. Japán Izabella, ez lesz az. Villányból vannak az oltványok, Szabó Pistától. A zöld oltványok meg Kunágitól. Nagyon szépeket küldött ő is. Na hát így néz ki itt az ültetés most. Japán Izabella. Locsolócső. Azt hiszem, ez egy nagyon komoly megoldás. Azaz. 2022-es megoldás. Innováció. Ja. Na, Na, még egy van. 4 utcsó, 5. Aha. Ne rak túl közel úgy. Aha. Hagy menjen. Ezt mit szólnak itthon a szőlőnek? Semmi különöset. Majd lesz termés, biztos tetszik nekik. Ja. Még nem érzik át ezt a dolgot. Ugye elsőben ne számítsál nagyon termést, lehet, hogy egy ilyen kis kocsfürt, vagy valami lesz rajta, hogy megkóstoljuk, de inkább a második évtől lehet már jobbat, de akkor se szabad túl sokat rajta hagyni. Harmadik évben már oké, de a jövőre azért majd két-három fürtöt azért majd mindegyiken, 4 is. Itt hagyunk. Majd kicsit megbolondítjuk itt, hogy teremjen neked már jövőre. Ezt mivel bolondítjuk meg a trágyán kívül? Hát az, hogy nem engedjük ugye nőni a világba, hanem amikor már elérte ezt a 1,50-eket a hajtás, akkor ugye a végét levágjuk, és majd a hónajhajtásból nevelünk újabb kart, ami már jövőre azért lesz termés. Remek. A 60x60-as kéne a tankönyvek szerint. Aha. Minek egy ekkora izének? Egy ekkora cserjének minek? Ja, Kozma Pálné lesz az utolsó, úgyhogy adjuk meg itt neki a tiszteletet, mert ez az egyik legfinomabb szőlő. Csak amúgy is régen volt edzőteremben szerintem. Hát, és azt mi hordtuk át, darabja 30 kg. Jó. Egy nap 4-szer kellett megfogni. Mi lesz abból? Motorgarázsnak az alja. Ja. Baj. Mindegyik megkapja a 10 liter vizet. Lehet látni, hogy szépen beszívja. A komoly öntözőrendszer is engedi magából ki a vizet. Micsoda jó kis szőlőtelepítés itt a Ricsikénél. Pölöskei muskotáj, King Ruby, Attica Seedless, Japán Izabella, Kozma Pálné muskotáj. El vannak kényeztetve ezek a szőlők. Ja, látom itt. Ugye esővíz. Mosogató vödörbe hordod itten a vizet. Már most el vannak kényeztetve, igaz? Persze. Ugye majd még fogunk építeni egy támrendszert, nem csak itt a vakvilágba fognak nőni a szőlők, úgyhogy meg lesz majd itt a betonfalhoz a
kordon, amin fog itt futni szépen. Úgyhogy Jövőre visszajössz, itt már dzsungel lesz. mi a helyzet az idén ültetett csemetékkel? Valamelyik egészen hosszú 2 méteres hajtásokat hozott, de elég sok, csak 50-60 centis killódott, gyönge volt a föld, nem volt eső, nehézkes volt itt a locsolás. Mit csináljunk ezekkel a kis egyéves csemetékkel? Mi a helyzet veled? Egyéves monarch csemete. Oltvány. Viszont nem nőtt nagyot. Kicsit mostoha helyen is van, nem kap annyi fényt. Pici gyönge, húrkapálca vastagságú vessző. Ilyenkor nem érdemes foglalkozni ezekkel a fenti rügyekkel. Le kell rövidre, 2 rügyre metszeni, és jövőre újra 1 vagy 2 erőteljesebb hajtást nevelni, talán jövőre ki tud teljesedni. Amikor ilyen pici kis csemeténk van, ne sajnáljuk, egyszerűen vágjuk rövidre. Viszont itt a tél, ugye bármi lehet, lefagyhatnak. Ezért 1, 2, 3, 4 rügyet hagyok. Reméljük tavaszra túléli. Sokan fel is kupacolják, viszont itt azért nem szoktak annyira hidegek lenni. Rá lehet rakni egy 1,5 literes vizes palackot, ráhúzni, megvédi a leghidegebb fagyoktól. Itt egy 1 éves árkádia, volt már rajta 2 fürt. Annyira sajnos ez a része nem ért be. Ez sem. Innen látszik is, hogy sokkal barnább. Világos, sötét barna. Itt azért van 1, 2, 3, 4, 5 jó rügy. Ezen a másik pici részén is van 3. Ez meg lesz egy kis biztosító. Ezt így fogom hagyni, mert az Árkádia terem rövid csapon is, úgyhogy innen fogok hagyni 1, 2, legalább 4 hajtást, mindegyiken lesz fürt biztos. Egyszerűen csak lerövidítem ezeket a hajtásokat, vesszőket a megerősödött részig, ami nem ért be, azt levágom, így fogom hagyni, és tavasszal fogok majd válogatni hajtást, körülbelül 4-et, amin van fürt. A lugason lévő Preobrazsenyét most nem fogom bántani, de egy legközelebbi videóban bemutatom, hogy a lugason lévő szőlőt hogy is kéne metszeni. Nem egy ördöngősség, de azért érdekes lehet. Mi van itt a kezembe? Egy anyuta. Van itt egy ilyen ferde tető. Milyen jól néz neki felfuttatva. Lógnának le a szép pirosas, narancsárga anyuta fürtök. Hogy is kellene ezt? Körülbelül 1,5 méteres 2 hajtásunk nőtt. Érdemes itt is először azzal kezdeni, hogy meddig ért be. Ezek nem beért részek, de itt már keményen törik. Így lett egy 1,5 méteres karó. Szép fehér ügyek vannak rajta. Ezt ehhez az oszlophoz fogom kötni, és innen fentről fogok majd engedni egy
egy-két vesszőt, amit felengedek. Itt lesz valahol majd fürt is. Most egyszerűen csak ide rögzítem. Nézzük a másik felét. Egy rövidebb. Szintén beért részig. Visszametszük, és ezt is ilyen hosszún hagyom. Szintén ide kötözöm a kerítéshez. Így lesz 2 darab 1 méter, 1,20 másfél méteres vesszünk. Az alulról jövő hajtásokat mind le fogjuk törni. Nem kell. Felülről fogunk hagyni 2-2, 3-3, meglátjuk. Szerintem a 2-2, 4 darab bőven elég lesz. Lesz is rajta már kóstoló, 4 fürt biztos, úgyhogy ezeket ide kötözzük, így engedjük fel lugasra. Megmutattam ezt az idén ültetett anyutát, akkor ide fogom rögzíteni a 2 hajtást, és ebből fogok 4 vesszőt engedni, ami felmegy majd erre a tetőre, végigvezetem, és majd jövőre ott fognak csüngeni a fürtök, idén pedig ebbe a magasságban lesz körülbelül 4 fürt. Legközelebb ezt a lugasra futtatott tőkét fogom megmutatni, hogy is kellene ezt megmetszeni. Köszönöm, hogy velem voltatok egész évben, néztétek a videóimat, mindenkinek kellemes pihenést, boldog karácsonyt, ünnepeket kívánok, találkozunk jövőre, remélem velem tartotok akkor is. Boldog. Sziasztok, boldog új évet!